Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok, itt vagyunk, megint eltelt egy újabb hét. Érdekes autókkal készültünk, amik nem feltétlenül valók ide erre a pályára, de ettől függetlenül azt gondolom, hogy az eredmény szempontjából igenis érdekesek, hiszen többen kértétek tőlünk a Dacia Duster-t, itt van a legújabb változat belőle, ami pedig az elektromos világot illeti. Volt itt már i3, meg i3S, meg Rexes, meg mindenféle elektromos autókkal mentünk, volt Peugeot Ion is. Most pedig itt van az egyik legújabb ilyen elektromos autó, amit egyébként mi Jánossal nagyon szeretünk, ez pedig nem más, mint a Renault Zoe. Először a Daciával fogunk kezdeni. Jánosom, mit kell róla tudnunk? Ez egy gyakorlatilag alap, vagyis a közepes felszereltségű, de ugye ez a benzines, és csak elől hajt, úgyhogy ez egy nagyon érdekes kombináció. A Vitara S vetétársának szántam volna egy Dustert, aztán végül ezt kaptuk meg. Szántam volna egy Dustert, aztán ezt kaptuk meg. Így érezted benne a hangulatot? Ez benzines, nagyon szép honvédségi zöld színben, úgyhogy szerintem olyan, ami nekem barna, de Tibi a kamera mögött mindig el szoktam mondani, hogy én mondjuk színvak vagyok szerintem. Te tévesztő vagy, én meg színvak. Zöld. Ez zöld, Tibi? Zöld, ez barna. Nem, ez barna, ugye? Nem katonai. Nem. Oké, nem katonai. Viszont van rajta normális kerék, meg ugye ezek elég könnyűek, úgyhogy... Ez mit tud most lóerőben? Azt hiszem 130-at. Nem olyan rossz. 1.2 turbo, nagyon ideges. Nekem a Géza azt mondta, hogy ez a 110 lóerős 1.5-ös dízel első kerékhajtással. Én úgy hoztam el, hogy benzines lesz. Igen? Nézzük már meg a forgalmiát! Nagyon jó. Volt már ilyen azért a lap timing... Nem. Nem neked szól. Volt már ilyen a lap timing történetében, hogy a műsor kellős közepén derült ki az, hogy van turbo vagy nincs turbo. Most legalább mielőtt megyünk vele, kiderült, hogy hát nem 1.2 turbo, hanem 1.5 dízel. Igen, ennyit ültünk benne, ebből látszik. Ha 1.5 dízel, akkor viszont 110 lovas, és akkor 6 fokozatú váltós, tehát még jobb a történet. De szintén kétkerékhajtás, és ilyenből már vezettem, azért furcsa, hogy ezt kaptuk meg, vezettem, ami összkerekes volt, nagyon fontos, hogy kettesbe indulj vele. Olyan rövid ezekbe az egyes, hogy igen, hogy az így megmoccansz és... Szerintem azért be akar körzőzni most, de csak egy plusz információ. Kérdezzük meg Gézát, ő is ezt mondaná. De mit vársz az 1.5-ös dízel Dustertől? Így aztán biztos nem ellenfele a Vitara S-nek. Eddig se volt, jó de... lesz. Nyomatékos. Nem. Hát ugye ezt annó mentünk a Capturral, ugye 1.2-es turbóval. Nagyon rossz időt, igen. Szerintem olyasmi időre gondolnék. Mi volt annó a szabadidő autós idő? Az a 53, 4-es? 53, 4 vagy 6 vagy valami. Azt szerintem meg kéne futni. De azért ez egy sokkal kisebb autó. Igen, tehát szerintem azt vernénk kéne. Mondjuk gyengébb is. Hát, szerintem jó. Jó ez. Ilyen felvezetés után én nagyon kíváncsi vagyok, mire jutunk, lássuk. Erre. Na. Izgalom. Nyári gumi, melegítés meg vele. Mint akkora élmény lenne. Vegyek. Na, tessék. Menjünk együtt. Vagy menjünk együtt. Rögtön föladja, érted? Szóval 1.5 dízel. Hát, akkor megnézem azért a listát, hogy Nézzük meg, van-e valami megközelítőleg hasonló autónk. Na, honnan kezdjek? Mondjuk egy ilyen MX-5 2 liter szívó. Ja, MX-5, az hülye. Hát, az... Itt CX-5-öt szeretnék keresni. Eco. Ennyi. X3 2 liter dízel az 5200, az még szerintem elérhetetlen. Ott egy X1 Ott 18D. egy X1 18D 53.2, CX-5 2 fél benzin 53.2. Van CX-5 2 literrel régebbi 53.4, van CX-3 53.4, Santa Fe 53.6 az egy nagyobb méretű autó. Ez az 53 eleje szerintem az úgy nem teljesen kizárt. Nézzük, mit tud ez a jó kis Dalia az új hátsó lámpáival, amelyek egyáltalán nem hasonlítanak például a Jeep Compass. Egyáltalán nem. Akkor jól emlékszem, hogy nem azt láttam. Igen, úgy indult el, hogy nem indult el. Utána fölkapta a fordulatot, füstölt. Ő tényleg kettesbe indult szerintem. Igen, füstölt egy komolyabbat, szerintem majd te egyesbe induljál.
Mert onnantól viszont elkezdett gyorsulni, meg jól mozogni, de az a rajt, az nagyon nem. Én egyesből megpróbálom. Tehát csináld úgy, hogy legalább össze tudjuk hivatosan hasonlítani. mutasd meg az egyest, és aztán Jó. húzd át kuplung nélkül. Okos. Fogaskerekeket. De ezzel még vissza akarnak menni, nem? Tehát most ilyen stábautó, úgyhogy ezen nem kell kuplungolni. Annyira bírom, mikor az egyterükkel átmentek a sikánon, mert gyakorlatilag ilyen semmi nem számít. Na erre nem mondhatjuk azt, hogy olyan jó lenne a futó, mint a Vitarának, mert úgy ülöngél, mint a muszáj lenne. Nem, eléggé billegős. És nem megy az egyenesbe, de egyáltalán. Valami. 59,604. Én mondom, hogy ez nem ment ez a kocsi, tehát valami szituáció van. Hát ez hátulról közelíti a 160. helyet. Ajjajjaj. Nagyon sok Ugye volt autó... egy Duster 1.2 TCE. Igen. 56.2. Igen, na annál ment egy 3-mal rosszabbat. És Ez gyakorlatilag valami nem továbbra is stimmel. a olajtöltős 1.4-es Volkswagen Polo, ez 1900-as évek elejéről. Az a mérvadó? Azért valami nem stimmel. valami sztoriba Igen, vagyunk, igen, igen. látom már, megy is a szervizbe. Milyen szerencsé, hogy itt van velünk a Renault Hungária. Igen. Hát, ha besegítenek valamit. Mert nem láttam egy ilyen kapcsolót, és az egyenes közepén is néha elveszi. Kell lent a üzenni a... Nincs összkerék se. Nem, nincs az összkerék. Na, megmutatta hol az egyes? Lehet, hogy neked valamit javított rajta. Mert Lehet. úgy látom, hogy ő nem megy még egyet, tehát annyira nem változott a kocsi. Megyek még egy kört, mert még egyenesbe is elvette a gázt. Na, azt néztük. Nem igazán tudjuk, hogy ebből mennyi látszott, de akkor most János, miután technikai zűrzavar következett be a Dusterban, most megy még egy kört, és tényleg rövid az egyes. Igen. Most kiderül. Igen. Nagyon rövid. Épp hogy hátradőlt az autó, és már váltott is. Kiálltunk a szervizbe, és szerintem lehet, hogy arra jutottak, hogy kivettek mondjuk egy biztosítékot az ABS-ből, vagy valami eladóból, hogy ne tiltson esetleg. Lehet a menetstabilizátort megviselte itt a rázókő használata. Azért az elmúlt időszakban valljuk be őszintén, hogy nagyon sok autónak voltak nálunk ilyen elektronikai problémái, amik letiltásokhoz, safety programokhoz és minden egyébhez vezettek. Ez azért nem a jó világot mutatja nekünk. Sajnos az a modern autóknál előfordul, és mint látható, egy Dustert is ide sorolunk már, Igen. hogy az elektronika az annyira befolyásolja a autó viselkedését, ami hétköznapokban nagyon biztonságos, de ugye itt köridőt próbálunk valahogy kicsikarni az autókból, egy minél jobb köridőt, és ott viszont csak hátrány. Nagyon vicces volt a kanyar, mert gyorsított ki belőle, azt hitte, hogy sikerülni fog. Akkor ez is kell. 59,668. Nagyon sokat javított, 1/10-del jobb, mint az a kör, ami állítólag nagyon szar volt. Hasznos kis adás lesz. Már most látom. Szerethetőek leszünk megint. János, Tessék. megérte menni még egyet, mert 1/10-et javítottál azon az 59 héten, ami 59/6-tá alakult így. Így sem megy egyenesből. Továbbra Nincs is. benne ESP kikapcsoló gomb, csak ugye Ezt nem mondtam, ki kellett volna hogy- húzni biztosítékot. de hogy így bekanyarodsz, és még akkor se gyorsul. Tehát, hogy várni kell, hogy úgy egyenesbe úgy. Óriási. És Ez nem a gyors reagálású egység. Akkor ez az SUV-k a bártya. nem. Azért annyira nem, majdnem kimondtam. Fogja. Szóval, hogy Fogja, mondjam. Ez a Igen. legbiztonságosabb SUV, mert ezt sose tudod megcsúsztatni. Így. Aha, jó. Akkor ugyanezt a Menjek köridőt azért tudná, én? meg tudsz-e 100-ra ugyanilyet Jó, menni? jó, Illetve megpróbáljuk. figyelj, az elmúlt hetekben rövidebb kiderült úton azért, mész, hogy az nem, nem ugyanezt megpróbáljuk. akartam mondani, hogy telemetria, mindig azt mondja, hogy te 3 Akarjátok, én méterre... tudok egy nagyon rövid utat, csak Azt már egyszerűen megcsatod a Navarrával, nem akarjuk látni még Jó. egyszer. Nagyon sportos a mozgása. A sportos, a mozgás. Nézd, haló! Csaló! Pedig annyira illene hozzá. Léci, Nem, És ne indulj kettesbe, ne! mert így, hogy nem lehet kikapcsolni az SP-t, ahogy elpörögne a kerék, onnantól letilt, tehát befullad. Akkor most hányasba? Egyesben Egyesbe nem. jó lesz az. Jó, jó. Megpróbáltam kettesbe, de az még rosszabb volt. óriási.
Tehát az van, hogy azért 1 másodperccel, sőt 1,3 másodperccel lassabb, mint a Vinyushoz köthető olajtöltős 1.4-es póló, ami az elmúlt hetekben is szóba került már. De édesanyám Ford Ka-ja az 2,5-lel gyorsabb ennél. Csoda, de Pista Mercie az 2,7-tel gyorsabb. Amivel csak keresztben mentetek, meg amúgy is. Szétállt a futóműve, és 4 perccel később kiszakadt belőle a kormányösszekötő. Tehát hogy azért ezekhez az autókhoz képest nem teljesített annyira kimagaslót a jármű. Hát sőt, pedig segítséget is kértem a megfelelő embertől, de nincs benne ilyen gomb, akármennyire kerestem. De hát mi nem húztuk ki, mondom? Hát mert az meg úgy... Az bunkóságnak tűnne? Igen. Pedig figyelj, addig, amíg ilyen kanyargás van, addig egész jól mozog. És... Már ott nem, tehát már ott lassú. Ja, és ugye nem csak úgy avatkozik be, hogy akkor nem elveszi gyorsít. a gáz, hanem fékezgeti a kereket. Tehát, hogy azt érzed, hogy mész a kanyarba és lassít a kocsi. Akkor gyakorlatilag miközben Csabi száguldozni próbálna a háttérben, elmondhatjuk azt, hogy ez tényleg a legbiztonságosabb. Tehát ezt mindenkinek ajánljuk a kertekbe, a hegyekbe, Az a furcsa, szőlőbe. hogy ugye nálam volt összkerekes, és egy tök jó élmény volt, ez most így nagyon elrontotta. És abba szerintem volt kapcsoló, tehát hogy lehet, hogy ebbe a felszereltségben lehet kikapcsolni, nem tudom. Meg hát tényleg az a kínos. Hát az így, nézd meg milyen lassan jön. Tehát... Hát nem is nézek oda. Az a kínos, hogy az 1.2 TCL-vel mentünk egy 56-233-at, tehát hogy az előző verzióból ezt még valahogy ki lehetett kapcsolni, vagy akkor ez valahogy nem pofázott ennyire bele, de... Igen. Ez ilyen túl biztonságos lett. Igen. Időmérés 58,341. Azért valahol talált 1,3-at. Hát hol? Nem tudom. Neki nem tiltott le annyiszor. Én durvábban kormányzok, ugye az nem jó egy SP-nek. Tudjátok mi a szomorú? Hogy ezzel az óriási javítással azt sikerült azt az egy helyet hoznia, hogy a Vinyus pólóját azt meghúzta. 500-addal. Vannak hangok. Azok a hangok. No. 1,3 másodperccel gyorsabb, amit nem tudjuk, hogy hol találtál. Ez kerek egy helyet jelent a listánkon. Az 1.4-es olajtöltős pólót meg tudtad fogni vele. 58,341. Továbbra is szar, tehát ezt lássuk be. De óriási különbség, amit nem értek, hogy Nem hol tudom, de találtad. pedig ezzel nem lehet jobban menni, vagy hát hogy mondjam. Ez a vége. Tehát ugye az fontos info volt, hogy az ESP mindent megfog, úgyhogy ezek után próbáltam úgy menni, csak hogy az véletlen se kelljen, tehát annyira valahogy úgy körbeimádkozni az autót. Ide egyáltalán nem való ez az autó, az, hogy miért rosszabb, mint a régi Duster, erről fogalmam sincsen. még mindig 2 másodperc. Tehát az akkora különbség, gőzöm sincs róla. Pedig nem megy rosszul alapvetően, mikor hagyja menni. Futóműre milyen? Mert azért jobban dülöngél nekem, mint a Vitaresnél alapvetően is, de Annál sokkal. de hogy Sokkal. még Sokkal. akár egy EcoSportnál is jobban dülöngél. Sokkal lágyabb. Hát jó, de ezt sokkal inkább egy tényleg ilyen földúti Igen. használatra csinálták, mint a ST Line csomagos. Azt akartam, hogy ebbe az autóban olyan érzésem, hogy ez bármilyen úton elmegy. Igen, ugyanennyivel végig tudnánk menni, ha ez egy simán, földút lenne. tehát ha ez földúton kéne menni, a rallycross És még akkor is esetleg, hogyha a trágyahordó utánfutó is ránk van akasztva. Hát ezt így most nem tudom, Igen, de nekem sincs ebbe tapasztalatom, úgyhogy nem Ez a baj, ugye? igen, de azért futóművileg hát magyar utakra való. Tényleg, oda viszont semmi más nem való, tehát Sajnos. akkor hát ez egy kisebb csalódás volt, térjünk át a Zoe-ra, ami ugye a villanyvilág egyik legújabb és általunk úgy ítélt, hogy egyik leghasználhatóbb verziója. Ez melyik? Mert tanítottad azt, hogy E90, Igen, van itt minden. K87, és mondtál mindent. Hát ugye van, ami 240-et megy el hivatalosan, meg van, ami 400-at, ugye ez egy 400-as. Ugye ez valójában azt jelenti, hogy 300-at így nyáron és 200-at télen. Ezt remélem mindenki értette. Ez a 400-as, ami valójában 300-at a 240-eshez képest. egész pontosan. Ami egyébként Télen 300-as. 200. Nem, Akkor elmondom. tehát amit 300-asnak hívunk, az 240-et megy, amit 400-asnak, az 300-at csak. Nyáron. Nem, 240-esnek hívjuk. Ezt a Renault is így kommunikálja, hogy 400-asnak mondták,
de azt vállalják garantálva, hogy 300-at mindenképp elmegy nyáron, akkor is, ha úgy vezetsz, mint egy bolond, és 200-at pedig télen, hiszen minden egyes elektromos autó télen sokkal rövidebb hatótávot. Ez olyan, mint a magyar államadósság. A kommunikálás és mi van valóban. De nem, szerintem ez a korrekt, mert csomó mindenki bemondja a 160-at, és ha mész vele 100-at, akkor már örülsz, mint a... Tehát ezzel tényleg tudtunk menni, 240-et mentem télen egy tankkal. Azt gondolom az én vezetési stílusommal főleg jó. Amúgy 90 lovas, hogy van 75-ös meg 90-es, de már most pont a Genfi autószalonon bemutatkozott a 110 lóerős is, ez még nem az, tehát ez a 90-es, nagy akku csomagos, ennyi. És te mondtad, hogy volt itt i3, meg Rex, meg i3S. Igen. Ebből az igaz, hogy egy i3 Rex-es volt itt, sima i3, meg i3S még nem. De nem volt S. Nem, el akartuk hozni, nem. De még nem sikerült megkapni. Nem. Ki vagyok borulva ide. Ugye? Nem. Úgyhogy... Pedig. Akkor igazániból ez a Rex-es tud lenni mondjuk ellenfél? Hát, de az azért a 170 lovas. Hát jó, de mondjuk egy cserébe egy Peugeot Ion meg olyan vállalhatatlan eredményben. Hát a kettő között valahol kéne szerepelni. Hát igen, vagy valami kis autóhoz is hasonlíthatjuk egy... Figyelj, a Rex-es i3 azért 208 GT időt ment, tehát igen. Az egy sportos autó. Ez azért attól messze lesz igen, szerintem. igen. Nézzük, játsszuk le. Hát, ilyen koprofi vagy mi, amikor nem számít. Igen, de megyek is mindenki, amikor nem számít, akkor megyek. Kár játszani, mert úgyis mindig az megy. Mi, aki nyer manapság? A Peugeot Ion az 59754, az azt jelenti, hogy a Duster környékén van. Jani, ebbe hányasba indulja? Ja, várjál, azt külön kérte a Géza, hogy szeretné bemelegíteni. Melegíts be. És pörgess fel a motort. És nem is volt igazán, hát még az e-Golf volt, az egy 53.291, de hát az már az egy nagyon jó idő. És az i3 Rex az pedig 52.436. Például, ha az e-Golf közelébe megy, szerintem az már nagyon nagy eredmény. Hát az nagyon jó idő lenne egyébként, elmondom neked. Amúgy az 53.419 az e-Golf-al, az is már 115. idő, tehát most már olyan mennyiségű eredmény van előttünk, hogy ez felháborító. Ezt sose fogom megszokni. Ezt én sem. Tehát, hogy... És két véglet van, amikor versenyautó, és nem lehet beszélni, és a másik, amikor villanyautó, az meg kellemetlen, mert nem veszed észre. Figyelj, a vágók ezt szeretik. Kik? A vágók, amikor minden hallatszik, tehát nem nyomjál itt mindenféle motorhang. Hát a vágók ezt szeretik meg még sokan, de én nem bírom megszokni sajnos. A formája továbbra is nekem tökre tetszik, és menni nagyon vicces volt vele. Jó, de te mindig ezeket a lányos autókat szeretted. Színvilágra is, meg formára is. Milyen kedves. Mostanában nem szólogattam be, de majd úgy látom el kell kezdeni, mert kicsit kinyílt a csipája. Nem halad annyira gyorsan. Nem, de és akkor nem dűlöngél nagyokat, ha figyeled. Hát mert nincs akkor a tempója, hogy attól el tudjon dülöngélni. Tudod, ez ilyen oldalgyorsulás, meg gravitáció van. Figyelj, a Dustert megveri. A Dustert megveri? Hát az biztos. Azt mondod? Hát, ahogy most közelít. Igaz, Bence, hogy érzed benne a bajt? Figyelj! Jó lesz ez. Ott a sikánon 3-szor fordult be, nem egyébként picit gyorsabban mozog, mint a Duster. És hogy tényleg csak a gumisírást hallani. Nagyon funky. És itt nem hallod a motorhangon, hogy fogja az elektronika, mert nincs hang. 56, 539. 56. A céges Skoda Felicia pick-up mögé sikerült belandoljon. Hát ez a 68 lóerő, ez igéző. Csak üvölt a motor, egyébként vicces. Rázókövet használ a csávó a cég Ferrari-val. Én a harmadikban jött meg. Gyakorlatilag, mint egy ilyen rossz motoros futárautóval. 56-539, tehát a Peugeot Ion 59-es ideje és az egyébként 53-as másik ellenfelek, amikhez próbáljuk nézni, közé félútra sikerült beütni. A Felicia. A Felicia pick-up minőségét, azt 300-addal tudta megközelíteni. Vicces volt, vicces. Menet közben azért volt idő gondolkodni így az élet dolgain. Az jutott eszembe, hogy milyen lehet ebbe a Formula E sorozatban pilótának lenni, szerintem szörnyű egyébként, hogy őszinte legyek, mármint nem az. Jól megy az autó ahhoz képest, meg tényleg egész érdekes vezetni. Az ESP ebbe is beleszól, tehát ebbe is úgy kell menni, mintha nem akarnánk, hogy az bármit csináljon, mert amint be kell avatkozni, akkor egyből elveszi a hajtást.
de hogy nincs semmi motor. Mondhatnánk, hogy elveszi a parazsat, de nem. Kihúzza a dugót. Igen, megszakítja a gyújtást, ugye? Na mindegy. Nem volt rossz egyébként, tehát élményre jó pofa. Futómű, mozgás? Futómű egész jó volt. Tehát ilyen városi autónak szerintem jó. Messze nem olyan sportos, mint egy i3-as, tehát köze nincs hozzá. Nem is biztos, hogy arra van szükség a városba egyébként, vagy hogy mondjam, szóval ízlések és pofonok, nem ugyanarra készült ez az autó, de vezethetőségre egyébként teljesen jó, és szerintem az ereje is egy ilyen hétköznapi használatra teljesen megfelelő. János, ennyi információval felvértezve. Menjek egyáltalán? Menjél, Az vigyél igazság, hogy újságot. tudjuk, hogy te nem fogsz tudni kulturáltabban vezetni, ami azt fog jelenteni, hogy állandóan letilt a kocsi, de mindegy. Valahogy az autó élményéhez a hang annyira hozzá csatlakozik. Nekünk ez nagyon hiányzik, nagyon, igen. Nagyon. Tehát mondjuk közúton, városba teljesen el tudom fogadni, hogy így hang nélkül jó pofa menni, mert tényleg pihentetőbb, de valahogy így versenypályán a hang az annyira hozzátartozik az élményhez szerintem. Az egyik legmeghatározóbb, nem véletlen mióta Forma 1-ben ezek a 1.6-os turbomotorok vannak, mindenki panaszkodik, hogy élvezhetetlen, vagy legalábbis nem adja azt az élményt, messze igen. nem olyan. Nekem Igen. volt szerencsém annól a V8-as, sőt V10-es korszakban is élőben Forma 1-et hallgatni, hát az fantasztikus volt. Most gyakorlatilag semmilyen élmény nem ad ahhoz képest. Közben egyébként megy Hát azt Jani, tudom, tehát... de hát mindegy ez. Engem is, mikor legelőször kivittek a Forma 1-re, még akkor még ilyen újságíró tanoncként, akkor oda vittek a kigyorsításon. És nem sikerült egyébként? Mi? Hát Hogy mondtad, kimenni? tanonc. Ja, hát nem jutottam el oda. Mindegy. Ez maradt. És akkor oda vittek a korláthoz, és mondta az, aki oda vitt, hogy amikor majd itt kigyorsítanak, akkor... És tényleg? Igen. Hogy ez nagyon kemény. Olyan hanghatás volt. Annak nagyon hátborzongató, vagy kinek milyen, de... Hát borzongató. Igen. Hát most nem, ez elmúlt. Ez mi? Jó, nem is fogunk odaállni a Formula E korlátja mellé kapaszkodva, hogy hajrá, hadd nézzük. Nem. Nem lett egy ideges adás ez a mostani. Nem, ez egy kis relaxáló. Ez nyugodt, kellemes. Jó, ezek az autók nem is erről szólnak, tehát mindennapi közlekedésre jó. 57,942. Igen, hát ezt éreztem, hogy nem fog tudni ilyen autóval jobbat menni, mint te. Akkor mégis kéne gondolkoznom ebbe a Formula E-be? Ezek szerint így, hogy nem akasztott keresztbe a kormányt, lehet, hogy tudnál vele jól menni. Meg se hallottam az időt, valami vállalhatatlan 57 valamennyi, tehát ahogy elindultál, tudtuk, hogy ki fogsz kapni, mert hát képtelen vagy úgy fordítani a kormányt, ahogy kell. Szépen igényesen ültél, jól van. Ugye? A boilerbe esett a vízbe. Óriási. Szóval, hogy csak az élményekről beszél, mert a teljesítményed az kritikán aluli. Olyan semmilyen az egész. Nem, meg direkt néztem, szerintem lehet az egyik leglassabb autót a hátsó egyenesben, alig léptem át a 80-at, tehát hogy így nagyon nem történik. Szükséges volt a telemetria, mert súlynak jó volt, hogy elvittem. Hát miért annó a Daihatsu Core az Jó, mennyi? hát Az az mondtam, az 73? Azt mondta Peti, hogy 70 a végsebessége, és 71 egész valami volt, amit ott kiforgattatok belőle szegényből, igen. Az biztos, hogy lassabb volt, de ugye a normális autók közül, bár ez se az. Városban továbbra is nagyon jó választás, hát ilyen helyre nem szabad elhozni. Végül sok munkával kiderült, hogy a Diesel Duster nem pályára való, és ez többek között a 0-60-as gyorsulása is mutatja, ami mindössze 5,199 másodperc, amit Csabinak sikerült elérnie. Mindig kiderül, hogy ezek a kocsik Janinak nehézséget okoznak, hiszen nem tud eléggé finoman menni velük. Így minden érték Csabié, ő a gyorsabb a csúcssebességben is 94,82 km/h-val. Nyilván minden oldal és egyéb gyorsulási érték is Csabié, azonban ezek közül egyik sem kimagasló, sőt. A Zoe esetében talán még jobban kijön, hogy Janinak rossz napja van, hiszen mindenben gyengébben teljesít, sőt, még a sikánt is lassabban csinálja, ami pedig az ő erőssége. A rajt még egyforma, hiszen semmit nem kell egy ilyen elektromos autónál csinálni, és nem is nagyon lehet elrontani. Azonban a gyorsulási érték már Csabié, méghozzá 5,031 másodperccel, ami érdekes, hiszen szinte azonos a Dusterral. Ugyanígy vagyunk a csúcssebességgel is, amely 94,05 km/h,
mégis a végeredmény esetében a Zoe sokkal gyorsabb, mint a Dacia. Tetszik, ahogy hetente felcsavarjuk az aszfaltot? Ha igen, légy a csapatunk tagja és iratkozz fel a csatornára. Még egy mozdulat és sosem maradsz le egyetlen új köridőről sem. Sikerült hoznunk 2 olyan autót, amelyek a városban talán jók, sőt az egyik a szőlőben is, mint kiderült. Mindegyik nagyon biztonságos, nagyon a jövőt mutatják, nagyon élvezetesek. A jövőt mutatják, a szőlészetnek a jövőjét. Nem idevalók, de azért mi elhoztuk nektek. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk, kövessetek bennünket a YouTube-on és a Facebookon, addig is. Sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Rédei és Pál ügyvédi iroda. Az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője.